Señor excelentísimo, señor embajador, entre nos, compañero. Hogy kellemes délután kívánok excellenciás nagykövet úrnak, és hogy a mi köreinkben hívhatjuk nagykövet elvtársnak is. Azt a kérdést tettük fel a nagykövet úrnak, hogy miként tudja megvédeni magát Venezuela. Nem egy egyszerű dolog ezt megválaszolni, és ezért kérném föl, hogy tájékoztassak minket, mert nagyon szorosan követjük azt, ami Venezuelában történik, és nem is értjük. Nem értjük azért, mert Venezuelát azzal vádolják meg, hogy kábítószeres tevékenységet folytat, és hát ahhoz, hogy ezt el tudja vinni Észak-Amerikába, amitől Amerikai nagyon él, ahhoz el kellene jutni az amerikai partokig. És azokkal a vízi járművekkel, amelyekre az Egyesült Államok haditengerészete lő, azokkal nem lehetne eljutni akkor sem, hogyha még nem lennének vízen, hanem a szárazföldön lennének. Tehát ez egy teljesen érthetetlen dolog, és hát nagyon nehéz a helyzet, mert az Amerikai Egyesült Államok különböző elnökei, a legutóbbiak is, különböző háborúkat kezdeményeztek a világban. Épp ezért nagyon félünk attól, hogy ez az agresszió kiszélesedik. Kérem nagykövet urat, hogy ezt az első kérdést is egyre figyelem. Quiero agradecer la organización de este evento y especialmente al compañero Giorgi Dropa. Esto nos permite continuar explicando la situación venezolana y la valiente lucha de nuestro pueblo. El gobierno de los Estados Unidos ha decidido usar falsos positivos para agredir más violentamente a nuestro pueblo. En esta oportunidad han recurrido a la narrativa mentirosa de que el gobierno venezolano dirige un cartel de drogas de carácter violento y terrorista. Dicha calumnia sin asidero no ha logrado convencer a la mayor parte del mundo justo. Esta escalada en la violencia contra nuestro país se debe a que el imperialismo no ha podido derrocar a la revolución bolivariana en lo que va del siglo XXI. De hecho, ya derrotamos al presidente Trump en su primer mandato, su primer gobierno, cuando reconoció un títere como presidente de Venezuela, el cual nunca pasó de ser una ilusión para robar los activos de Venezuela en el exterior. Estas agresiones solo han forzado a que nos preparemos más, a que nos unamos más como nación y nos hemos convertido en un pueblo en extremo resiliente. Es importante que ustedes conozcan que en los últimos 29 informes de la Oficina contra la Droga y el Delito de las Naciones Unidas se trata el tema de la producción y tráfico de drogas en el mundo, y en ninguna de sus páginas aparece mencionada Venezuela como productor o como traficante de estupefacientes. En el informe sobre la misma materia emitido por la Unión Europea en 2025, tampoco hay mención sobre nuestro país. En el informe 2025 de la DEA, Organización de los Estados Unidos para combatir el narcotráfico, tampoco aparece el nombre de nuestro país como un foco de narcótico o de su tráfico. Podemos jurar y demostrar ante quien sea que nuestras tierras están libres de sembradíos de cocaína, de marihuana, de amapola. Tampoco hay laboratorios, y el poco tráfico que intenta atravesar por nuestros territorios, agua y cielo, es perseguido con mucha fuerza y determinación. Tenemos una política de tolerancia cero contra esta problemática. En los últimos años hemos derribado más de 400 aeronaves del narcotráfico y se han incautado en lo que va de año más de 70 toneladas de cocaína y de marihuana.
Para ilustrar mejor la aberración de este falso positivo del gobierno del señor Trump, le presentamos este mapa basado en el informe de las Naciones Unidas sobre el tráfico de cocaína. Este es el mapa de América del Norte. Igen, tehát itt látjuk ugye Amerika térképét, Észak-Amerika, Este es América del Sur. ugye Dél-Amerika, Este es el Océano Pacífico ugye a Csendes óceán y este es el Océano Atlántico. és az Atlanti óceán. Y aquí está Venezuela. Itt pedig Venezuela látható. El 87% de la droga que llega a Estados Unidos sale por el Pacífico. Ugye annak a drognak a 87%-a, ami az Egyesült Államokba érkezik, az a Csendes óceánon keresztül érkezik az országba. Y Venezuela no tiene frontera que den al Océano Pacífico. És ugye Venezuelának nincsen kijárása a Csendes óceánra. Por nuestro territorio solo intenta pasar un 5% de toda la droga que va para Europa y Estados Unidos. Ugye a mi területünkön az összes Európába és Egyesült Államokba irányuló drognak mindössze az 5%-a megy át Venezuela területén. Ese 5% viene de Colombia. És ez az 5% ugye Kolumbián keresztül érkezik. Y le hemos dado muy duro a cuando intentan pasar por nuestro territorio. És nagyon keményen fellépünk az ellen, a drog ellen, ami megpróbál ugye a területünkre érkezni Kolumbián keresztül. Y tenemos la expectativa de que de ese 5% no va a llegar absolutamente nada a los Estados Unidos. És reménykedünk benne, hogy ebből az 5%-ból sem ér el az Egyesült Államokba semmi. Pero es por un esfuerzo propio, nuestro. És ez a saját erőfeszítéseink miatt van. Continúo de lectura. Igen? Akkor is folytatva? El 87% de la cocaína que va hacia los Estados Unidos sale por el Pacífico y nuestro país no tiene acceso a dicho océano. Por nuestro territorio admitimos que intentan pasar alrededor de 100 toneladas, de las cuales este año hemos interceptado ya poco más de 70 toneladas, casi todas de cocaína. Para que se den una idea, 70 toneladas equivalen a poco más que 2 contenedores de 30 toneladas cada uno. Es muy poco lo que intentan traficar por nuestro territorio y la mayor parte la incautamos y se destruye, siempre respetando el debido proceso y los protocolos de decomiso, así como los derechos humanos. El problema de la droga en los Estados Unidos es que no tienen políticas para disminuir el consumo. El problema es la demanda. Mientras haya millones de adictos en las grandes ciudades norteamericanas y de Europa, habrá narcotráfico. Es demasiado dinero lo que está en juego. No hay forma de controlar la producción si el imperialismo no acaba con su dependencia a los narcóticos. Es una dura de realidad que tiene que ser enfrentada dentro de los territorios que consumen. Si no acaban con las adicciones, nunca podrán controlar el narcotráfico. Tampoco tienen restricciones para el lavado del dinero proveniente de este delito en su sistema bancario. Este país es el paraíso de los narcotraficantes y sus gobiernos han pretendido que desde nuestros pueblos arreglemos el desastre que ellos tienen. Si estas calumnias del gobierno del señor Trump se quedaran en las palabras, ya sería grave. Pero lo peor es que han enviado una flota al Caribe que incluye un portaaviones y 12 acorazados destructores con capacidades misilísticas, una división de 4.000 soldados marines con equipamiento anfibio y un submarino de propulsión nuclear. Una amenaza que, según informaciones de la Casa Blanca, ya ha destruido 21 embarcaciones pequeñas y ha asesinado al menos 80 personas de manera extrajudicial. Estos seres humanos asesinados no son los grandes mafiosos que controlan la producción o el tráfico de drogas. Son personas de bajos recursos que son contratados para mantener el vicio en los países consumidores. Gente pobre asesinada sin fórmula de juicios y sin capacidad de defenderse de los ataques con misiles. No hay honor en estas acciones y quienes las ejecutan se llenan de oprobio y están siendo rechazados en el mundo. Todas estas agresiones
y las que pudieran escalar en el futuro, intentan derrocar al gobierno del presidente Nicolás Maduro para sustituirlo por títeres que les permita robar nuestras riquezas en petróleo, gas, oro y otros minerales estratégicos. Actualmente han desplegado una guerra psicológica para tratar de generar un quiebre interno en nuestras fuerzas armadas y en nuestro pueblo. Pero lo que han conseguido, y aquí comienzo a responderle al compañero Dropa, aquí comienzo a responder. Igen, megválaszolva az elején feltett kérdést. Pero lo que han conseguido es que el pueblo venezolano ha fortalecido su unidad alrededor de la dirección política de la revolución bolivariana. Dentro de esta estrategia han amenazado las líneas aéreas que operan en Venezuela. No es la primera vez que esto nos sucede y seguro lo superaremos. Se están malgastando millones de dólares en campañas mediáticas y a través de redes sociales que repiten sin pudor los mismos mensajes pesimistas de siempre, donde todas las semanas anuncian nuestro derrocamiento, contratan supuestos analistas para perforar las mentes débiles y mantener la ansiedad de nuestros enemigos. No les ha ido bien en los últimos años, no les va a ir bien en esta oportunidad. Lamentablemente en nuestro país hay una ultraderecha muy arrastrada y muy proimperialista. Son lacayos y colonias mentales de la Casa Blanca. Afortunadamente hoy son una minoría que cada vez más se aleja de las aspiraciones de nuestro pueblo y su único sustento político depende de elementos externos. Nosotros no nos confiamos. Todos los días nos preparamos para resistir y vencer en todos los frentes de la vida del país, tanto en lo social, cultural y en lo militar. Hoy por hoy estamos en mejores condiciones de enfrentar esta arremetida comparada con nuestra situación en 2019, cuando la pandemia. Nuestro pueblo prácticamente resurgió de las cenizas y hoy disfruta de importantes niveles de satisfacción. Aún tenemos problemas estructurales que nos provocan las sanciones y las dificultades para comercializar nuestros productos, pero estamos avanzando y diversificando nuestra economía. Lejos estamos del paraíso que todos soñamos, pero más lejos estamos del infierno al que nos quieren condenar. Estamos conscientes de que estamos en presencia de un proceso histórico más denso, el de la decadencia imperialista gringa. Como toda hegemonía que pierde la capacidad de imponerse, trata de mantenerla con los métodos más brutales, decadentes y bárbaros. Por ello, permanentemente estamos alertas y desconfiados. Lo que está en juego es la vida y el futuro de todo un pueblo. No tenemos permitido bajar la guardia ni la concentración. Estamos en permanente vigilia y atención a esta dinámica de descomposición del poder imperialista de los Estados Unidos. Somos un pueblo de paz, con una herencia de respeto que viene de nuestros libertadores. Nunca hemos salido de nuestra frontera para conquistar. En nuestra lucha por la independencia del Imperio Español, combatimos por la liberación de otras 5 naciones en nuestro continente. Nos costó mucho alcanzar esta libertad y soberanía que hoy tenemos. Por ello, vamos a defenderla con todo lo que tenemos. El presidente Nicolás Maduro le ha recomendado al presidente Trump que busque los caminos de la paz. No le conviene a Estados Unidos una agresión armada contra Venezuela. Sería un desastre político para las élites gringas. Nuestro espacio aéreo está protegido en 3 niveles de armamento contra drones, aviones y misiles. Si se les ocurre desembarcar, serán derrotados tanto por nuestros militares como por nuestra robusta milicia constituida por 4 millones de venezolanos y venezolanas. Todas las encuestas en los Estados Unidos indican que no quieren ninguna guerra contra Venezuela. Y es bueno que ustedes sepan que en nuestro país más del 90% de la población está en contra de una invasión. Como ustedes saben, yo vengo del sector sindical, por lo que puedo afirmarles con pleno conocimiento de causa de que en un supuesto negado de que la ofensiva imperialista se posicione en nuestros pozos petroleros,
no podrán sacar ni una sola gota de crudo, ni podrán cargar ningún barco, porque lo que se les vendría encima sería una huelga general insurreccional, patriótica e independentista. Nuestro país alcanzó su independencia en la producción de los alimentos que consumimos. El crecimiento económico de este año va a ser el más grande de América del Sur. La manufactura sigue creciendo y continuamos recibiendo inversiones de distintas partes del mundo. Estas agresiones no nos detendrán. Les agradezco mucho, en nombre del presidente Nicolás Maduro, de nuestro canciller Iván Gil y de todo nuestro gobierno, su asistencia, su solidaridad y la atención que siempre nos brindan. Con ustedes y la solidaridad en el mundo, estamos venciendo y venceremos. Muchas gracias. Hogyha bármilyen kérdésük van, akkor szívesen válaszolnak nekünk. Én szeretném, nagyon köszönöm az előadást, hogy ennyire részletes és ennyire mélyreható, nagyon köszönöm. És azt szeretném mondani, hogy a Trump egy narcisztikus ember, őt a dicsérni kell, ellenmondani nem szabad neki, mert ilyen emberek is van, nem szabad. Veszélyes emberek egyébként, mert nem csak ezeket a szerencsétlen, tényleg ezek a nagyon tragikus események, ezek ugye ezeket a hajósokat lényegében megtámadták és meghaltak rengeteg, 21 ember, 80 ember meghaltak ide feleslegesen. Tehát egy olyan ostoba dolog ez az egész, hogy egy kábítószert feltételezik Venezueláról, örökké szankcióknak vannak kitéve ez országuk, és nem engedik őket, hogy hajózzanak az Atlanti-óceánban, és tehát ez egy olyan, és igazán arról szolgál az egész, mint ahogy önök is mondták, és nagyon helyén valónak tartom, hogy az olajkincsüket, a kincsüket akarják megszerezni. A ritka földfémeket, az olajt és tehát ilyeneket akarnak megszerezni, a legértékesebb dolgokat, mert most a mesterséges intelligenciára próbálják kifejteni, és ezek mind olyan alkalmazások, amik segítik ezeket a hazug propagandát az ország ellen. Szerintem 2-3 kérdési parancsolja. Én azt szeretném megkérdezni, hogy azok az országok, akikkel Venezuela az elmúlt években, inkább a lassan évtizedekben baráti viszonyban van, azok tudnak-e segíteni valamit, és egyáltalán milyen a kapcsolat velük, hogy valahogy együttesen tudnak-e fellépni ezzel a agresszióval? Én azt szeretném megkérdezni, hogy itt nálunk is rengeteget halljuk azt, hogy mocskolják be Maduro elnököt, hogy diktátornak nevezi, hogy eltávolítandó személynek, és én azt szeretném megkérdezni, hogy Venezuelában hogy tudják tartani a hangulatot. Én értem ezt a hazafias lelkületet, de hogy esetleg ezek az ellenpropaganda dolgok beszivárognak, és hát ugyebár a lakosság összessége nem tudottak azok eltávozni Venezuelából, akik nem a jelenlegi rendszernek a hívei, hogy azok mennyire tudnak bomlasztani, vagy hogy milyen a helyzetben belföldön. Szerintem válaszolja a 3 kérdésre, és akkor Okay. En primer lugar, nosotros tenemos una política de relacionamiento amplio con distintos gobiernos en distintos países. Igen, először is azt ki kell emelni, hogy Venezuelának van széleskörű kapcsolatrendszere különböző országokkal. Y estos países, estos gobiernos nos ayudan mucho interviniendo a favor de nosotros en distintos escenarios. És ugye ezek az országok és kormányok nagy segítséget nyújtanak Venezuelának, elsősorban úgy, hogy felszólalnak Venezuela mellett a különböző nemzetközi fórumokon. Y la mayor ayuda que nos prestan es en ese sentido, en el sentido diplomático, porque
Es en ese terreno donde podemos tener un triunfo sin que se lleguen a extremos. Ugye leginkább ilyen formán tudnak segíteni Venezuelának ugye a diplomácia területén, és ez az egyik legfontosabb, hiszen ezzel a módszerrel lehet elérni, hogy ez a helyzet ne súlyosbodjon. Y hasta ahora no han logrado que haya un consenso alrededor de esta agresión contra Venezuela en la región. És még nem sikerült azt elérni, hogy legyen egy konszenzus a helyzetet illetően a régióban. Y el resto de nuestra defensa es interna. En el pasado nosotros adquirimos mucho armamento para la defensa. És ugye Venezuela pedig felkészült a hazájának a védelmére. Korábban már nagyon sok olyan gépezetet beszereztek, ami a védelmet szolgálja. Tenemos una amplia capacidad antiaérea. Ugye van egy nagyon kiemelkedő légvédelmi rendszer. En tres niveles. Nivel de corto alcance, mediano alcance y largo alcance. Egy háromszintű védelmi rendszer, rövid, közép és hosszú elérésű rendszer. Y además de ello tenemos un ejército muy bien entrenado. Ezen kívül van egy nagyon jól képzett hadsereg. Y como ya les mencioné, tenemos 4 millones de civiles, milicianos, dispuestos a pelear para defender el país. És ezen kívül, ahogy említettem, van 4 millió olyan polgár az országnak, aki hajlandó katonailag is megvédeni az országot. Nosotros no nos confiamos, pero cada día que pasa sin que se desate una situación de violencia es a nuestro favor. Ugye nem bízzuk el magunkat, de minden egyes nap, ami úgy telik el, anélkül telik el, hogy ez a helyzet eszkalálódna, az tulajdonképpen minket szolgál. Y ya tienen 90 días con ese despliegue militar y hasta ahora no han afectado ni la producción ni la confianza que tenemos en Venezuela. És ugye már 90 napja, tehát most van 90 napja, hogy az Egyesült Államok ugye oda vezényelte Venezuela partjaihoz ezeket az egységeket, és azóta ez nem tudta megakadályozni sem a termelést, sem azt a bizalmat, ami az országba, tehát az országba vetett bizalmat. En Venezuela hay libertad de expresión y hay sectores sí, de la ultraderecha que opinan en contra del país. Ugye Venezuelában szólásszabadság van, és hát valóban vannak olyan hangok, amelyek a jelenlegi kormány ellen beszélnek. Siempre y cuando se queden en el terreno de la expresión sin llamar al odio, normalmente lo dejamos hacer, lo dejamos que sigan hablando. Ugye amíg ez szavak szintjén marad, és nem kezdenek el nyíltabban gyűlöletet szítani, addig ezt általában elnézzük nekik. Pero cuando se involucran ya en actividades de sabotaje, en otras actividades que implican delitos, ahí sí actuamos con mucha fuerza. De amikor, tehát hogyha a szabotázs akciókra vagy bűncselekményekre kerül sor, akkor ott nagyon keményen lépünk fel ellenük. Nos ha tocado desactivar sectores vinculados a la delincuencia, al lumpenaje. Bandas que se alían con la ultraderecha para agredir al pueblo. Y es contra esas bandas hemos actuado muy fuertemente. Ugye már fel kellett lépnünk több alkalommal is olyan bűnszervezetek, bűncsoportok ellen, akik a szélső jobb oldalhoz köthetőek, és ellenük nagyon keményen fel kellett lépni. Ustedes saben que la ultraderecha, cuando quiere accionar como casi nunca tienen suficiente arraigo popular, buscan a la delincuencia para que ésta sea la que actúe. Mint ahogy valószínűleg is tudják, hogy a szélső jobb oldal, hogyha nem sikerül elnyerni a népnek a támogatását demokratikus úton, akkor mindig az agresszióhoz és a bűncselekményekhez fordulnak. Nemzetközi ellenőrzést nem vették igénybe venni Venezuela? La vigilancia internacional para Venezuela. Esta pregunta del señor.
Ez egy közismert módszer, hogy bonyolultabb problémákat, tehát inkább a műszaki életre jellemző, de a polgári életben is ez igaz, a bonyolultabb problémáknak az egyszerűsítésével lehet közelíteni a megoldás felé, vagy a megértés felé. Most ennek a jegyében vetem föl azt, hogy tudom, hogy az államok közötti kapcsolatban, amit most mondani fogok, az nem egy szokásos dolog, az nem egy kellemes megoldás. De az adott helyzetben próbálkozott-e, vagy a nagykövet úr ismerete szerint várhatóan fog-e próbálkozni a venezuelai vezetés azzal, hogy az USA által kábítószer szállításról vétkes tengeri járművet, vagy járműveket, már az ő felderítése alapján annak minősít, hogy ezeknek az ellenőrzése, nem a lelövése, nem a szétlövése, hanem az ellenőrzésre való megállítása, hogy bizonyítékot lehessen találni arra, hogy valóban ezek ilyen jellegű műveletet végeznek. En estos casos, cuando los Estados quieren bombardear un barco que dicen que está llevando droga, que si no se puede, que el gobierno de Venezuela pare esos barcos y haga una revisión de esos barcos para poder probar que no están llevando drogas. És még egy mondatot, hogy és ezt a műveletet, ezt az ellenőrzést, ezt nemzetközileg ellenőrzött módon, nemzetközi képviselők jelenlétében lenne célszerű elvégezni, és akkor egyértelműen bizonyítéket tudná adni annak, hogy Venezuela az más okok miatt és más célokból ugye ellene irányuló feltételezéseknek egyáltalán semmilyen igazságtartalma nincs, és azt el kell felejteni. Y que si esta revisión se podría llevar a cabo con representantes internacionales para que de una vez por todas se olviden de esas asociaciones de droga y que puedan probar como se va a probar que no están involucrados. Voy a responder. Igen, akkor ezeket most megvan. Lamentablemente Naciones Unidas está pasando por una crisis muy fuerte. Ugye sajnálatos módon jelenleg az ENSZ egy komoly krízis helyzetet él át. Nosotros llevamos el caso al Consejo de Seguridad de Naciones Unidas. Mi ugye az ENSZ biztonsági tanácsa elé vittük ezt az ügyet. Y ninguno de los países miembros del Consejo de Seguridad de Naciones Unidas apoyó la acción de los Estados Unidos. És ugye az ENSZ biztonsági tanácsának tagjai közül egyik ország sem támogatta az Egyesült Államoknak ezeket a cselekedeteit. Pero Estados Unidos hace caso omiso de las instituciones de Naciones Unidas. De ugye az Egyesült Államok figyelmen kívül hagyja az ENSZ szervezeteinek a bármilyen rendelkezéseit. Y más allá de la situación de un apoyo de otros gobiernos, lo que sí estamos seguros es que vamos a tener apoyo de los pueblos de América Latina. És ugye azon túl, hogy Venezuela élvezné több latin-amerikai kormánynak a támogatását is, abban is biztosak vagyunk, hogy a latin-amerikai népeknek a támogatását is élveznék. Hemos recibido múltiples manifestaciones de distintos luchadores, dirigentes en América Latina que estarían dispuestos a ir a Venezuela a pelear por nuestra independencia. Tehát több latin-amerikai képviselő vagy vezető, nem országvezető, de hogy különböző szervezetek vezetője jelezte azt, hogy hajlandó lenne Venezuelába menni, harcolni egy támadás esetén. Ya en una oportunidad en América Latina hubo una experiencia de esta naturaleza. Ugye Latin-Amerikában már volt ilyen tapasztalat. Cuando se creó la Brigada Internacional por la Revolución Sandinista. Amikor létrejött a forradalmi szandinista nemzetközi brigád. Y distintos luchadores de América Latina fueron a apoyar la Revolución Sandinista. És akkor, amikor több latin-amerikai harcosok mentek a szandinista forradalmat támogatni. En cuanto al tema
de las lanchas, las embarcaciones que salen cargadas de droga y que son destruidas por los Estados Unidos, Ami ugye az elpusztított, Egyesült Államok által elpusztított hajókat illeti, no las podemos inspeccionar, pues esas lanchas no salen de Venezuela. ugye azért nem is lehet ezeket ellenőrizni, ezeket a hajókat nem Venezuelából indulnak el. Las lanchas que han destruido son de Trinidad y Tobago, de Colombia y de México. Ugye az eddig elpusztított hajók, azok Trinidad és Tobago, Kolumbia és mexikói hajók. No tenemos ninguna relación, ningún señalamiento, ninguna denuncia de alguna lancha venezolana destruida. Tehát, hogy nem tudtak még olyan bizonyítani, hogy venezuelai felségelű hajó lett volna, amelyiket elpusztítottak. Es parte del show, es parte de la narrativa para justificar la agresión militar contra Venezuela. És ugye ez mind része egy ilyen shownak, egy ilyen narratívának, amit az Egyesült Államok kitalált arra, hogy találj egy ügyet egy támadásra az ország ellen. Pero como destruyen totalmente las lanchas, no quedan testigos y no hay forma de saber, de hacerle seguimiento para buscar el origen exacto de esas lanchas. És ugye mivel a hajókat teljesen elpusztítják, és így nem maradnak tanúk, illetve nem lehet visszakövetni, hogy pontosan mi az eredete ezeknek a hajóknak. Y tampoco se sabe si llevan droga o no llevan. És ugye mivel teljesen elpusztítják őket, ezért azt sem lehet bizonyítani, hogy visznek vagy nem visznek-e, szállítanak vagy nem szállítanak egy drogot. Es criminal lo que está haciendo los Estados Unidos. Ugye ez egy bűncselekmény, amit az Egyesült Államok elkövet. Asesinan a los que van en esas lanchas y no hay posibilidad de hacer ninguna investigación. Ugye megölik azokat az embereket, akik ezeken a hajókon vannak, és nem lehet semmilyen nyomozást elvégezni. Nosotros tenemos mucha experiencia en la lucha contra el narcotráfico y prácticamente siempre logramos salvar a las personas que están traficando. Ugye Venezuelának nagy tapasztalata van a droggal, kábítószerrel szembeni küzdelemben, és minden alkalommal, amikor Venezuela megállított vagy lefoglalt ilyen hajókat, akkor ezt mindig úgy tette, hogy a hajón lévő személyzetek ne essen bántódásra. Nos interesa capturarlo con vida para poder hacer una investigación y llegar al origen. Mert hiszen pont az a cél, hogy élve legyenek ezek a személyek, hogy le lehessen folytatni a nyomozást, és hogy lehessen tudni, hogy mi az eredete ezeknek a Y no nos conviene destruir la lancha, porque si se destruye la lancha, se pierde el GPS. Y el GPS nos indica de dónde salió la lancha. Ugye hát nem áll érdekében az országnak az, hogy elpusztítsa a hajót, hiszen akkor ugye megsemmisül az a GPS is, aminek segítségével visszakövethető lenne ezek a hajónak az eredete. Pero a los Estados Unidos no les interesa la lucha contra el narcotráfico. De az Egyesült Államokat nem érdekli a kábítószer elleni küzdelem. Lo que quieren es justificar una agresión contra Venezuela. Ők ezt csak egy ürügynek használják, hogy aztán ezzel magyarázzanak egy Venezuela elleni inváziót. Y no se conoce mucho, pero nosotros tenemos acuerdos internacionales con países europeos en materia de narcotráfico. És bár ez nem túl ismert, de Venezuelának európai országokkal is van megállapodása a kábítószer elleni küzdelmet illetve. Tenemos un acuerdo internacional con el Estado de Francia, Franciaországgal van egy megállapodás, porque Francia tiene colonias en el Caribe. mert ugye Franciaországnak vannak gyarmatai a Karib térségben, Y tenemos acuerdo con el Reino de Países Bajos, que también tiene colonias en el Caribe. és Hollandiában is van hasonló megállapodás, mert nekik is vannak gyarmataik a Karib térségben. Hemos realizado acciones conjuntas y el acuerdo es la operación conjunta, la incautación de la droga conjunta y la destrucción de la droga de manera conjunta. És ugye a megállapodás értelmében a műveleteket is közösen kell végrehajtani ezekkel az országokkal, a szállítmányok lefoglalását is, illetve aztán a szállítmánynak a megsemmisítését is közösen kell végrehajtani. Cuando incautamos droga en una operación conjunta con Francia o con Países Bajos, personal de la embajada asiste como testigo para la destrucción de la droga.
Tehát, hogyha Venezuela Franciaországgal vagy Hollandiával közös műveletet hajt végre, és lefoglal egy kábítószerszállítmányt, akkor ezeknek az országoknak a nagykövetségéről kell, hogy legyen ott egy képviselő, aki tanulja ennek a műveletnek. Y antes de que llegara Trump, hacíamos operaciones conjuntas, puntuales, muy puntuales, con la DEA. És ugye mielőtt Trump elnök formára került volna, a DEA-val, tehát az Egyesült Államok kábítószer ellenes ügynökségével is voltak nagyon konkrét közös műveletek is. La DEA es la organización que tiene Estados Unidos para combatir la droga. Igen, ahogy említettem, a DEA az az Egyesült Államoknak a kábítószer elleni küzdelemért felelős szervezete. Con ellos hacíamos operaciones puntuales, pero siempre con mucho cuidado porque a la DEA le gustan las operaciones de entrega controlada de drogas. És velük volt néhány közös konkrét művelet is, de nagy elővigyázatossággal kezelve ezeket, hiszen ugye a DEA annak van egy nagyon konkrét kábítószer leadással kapcsolatos műveletei. Y nosotros no tenemos, en ese aspecto no podemos participar en entregas controladas. És ilyen szabályozott vagy kontrollált átadási műveletekben Venezuela nem vesz részt. Nuestra filosofía es detectar el tráfico, incautarlo y detener a las personas que están traficando. Ugye Venezuela olyan módon vesz részt ebben a küzdelemben, hogy a területén áthaladó vagy áthaladni kívánó szállítmányokat lefoglalja, és ezeket megsemmisítse, illetve elvégezze a nyomozást. Como yo se lo dije en la presentación, en Venezuela no hay producción de droga. Ahogy említettem a prezentációban, Venezuelában nem termesztenek kábítószert. No hay producción de drogas sintéticas. Tehát ilyen szintetikus drogot sem termesztenek, vagy állítanak elő. No hay cultivo de marihuana. Így ilyen marihuana ültetvény sincsen, Ni hay cultivo de coca tampoco. és coca levél ültetvény sincs. Como estamos al lado de Colombia, los narcotraficantes intentan sacar droga a través de nuestro territorio. De ugye mivel Kolumbiával határos az országunk, ezért a drogkereskedők időnként Kolumbián átjövve, ugye a területünkön keresztül próbálják átcsempészni a drogot. Lamentablemente Colombia es el mayor productor de cocaína del mundo. Ugye sajnálatos módon Kolumbia az a világ legnagyobb kokain termelő országa. Y como ya se lo mencioné, el problema esencial con la experiencia que nosotros tenemos, el problema esencial no es combatir solamente la producción de droga. És ahogy említettem, a tapasztalataink alapján a legfőbb probléma, illetve tehát a legnagyobb probléma az nem csak az, hogy felvegyük a kábítószerkereskedelemmel szemben a küzdelmet, Hay que combatir la demanda. hanem magát a keresletet is le kell győzni, vagy meg kell akadályozni. Mientras haya demanda, mientras haya adictos que están dispuestos a pagar lo que sea por la droga, si no sale de Colombia, saldrá de Asia. És tehát ugye, amíg van rá kereslet, tehát amíg vannak függők, akik bármennyit hajlandóak fizetni a kábítószerért, addig ha nem Kolumbián keresztül, akkor Ázsián keresztül, de valahonnan szállítani fogják. Si no es cocaína, será fentanilo Ha nem kokain, akkor majd a fentanil o lesz, será heroína. vagy heroin. Porque Estados Unidos lamentablemente es una población adicta. Sajnos az Egyesült Államoknak a lakosság az erősen függő, Y algunas ciudades de Europa también tienen una población muy adicta. és Európa néhány városában is komoly problémát jelent a függőség. Si lográramos erradicar toda la coca de Colombia, Hogyha sikerülne például legyőzni például Kolumbiában a teljes kokain termelést, y no logramos combatir el tema de la demanda, el tema de la adicción, de nem sikerül a függőséget, vagy a keresletet
megoldani, keresett problémát megoldani, la droga va a salir de otro lado, akkor majd máshonnan fogják a kábítószert szállítani. bien como cocaína, o bien como sintética, o bien como heroína. Tehát vagy kokain, vagy szintetikus drogokat, vagy heroint, valamit fognak szállítani. O bien lo compran en la farmacia como un opioide. Vagy pedig még akár gyógyszertárban is be tudnak szerezni olyan anyagot, ami hasonló hatásra. Lo que hay que controlar es la demanda. Tehát igazából a kereslet jelenti a legnagyobb problémát, és ezt kéne valahogy szabályozni. Pero este debate, Estados Unidos no lo quiere hacer, De ugye ez egy olyan vita, amit az Egyesült Államok nem akarna folytatni, porque el tema del narcotráfico Estados Unidos lo usa como un factor de política de dominación. mert ezt az egész kábítószer elleni küzdelemnek a tematikáját az Egyesült Államok egyfajta ilyen uralkodásra használja föl, ezt a témát. A Colombia le impusieron el llamado Plan Colombia de lucha contra la droga. Ugye, hogy például Kolumbiában ugye kijött ez a kábítószer küzdelem elleni terv, Se han gastado 10.000 millones de dólares en 20 años. 10.000 millones de dólares, 10 billones. Tehát, hogy több mint 10 millió dollárt szántak erre a tervre, ennek a tervnek a megvalósítására. Colocaron 7 bases de Estados Unidos en Colombia. Ugye az Egyesült Államok 7 ilyen bázist telepített Kolumbia területére, Y en estos 20 años, la producción de cocaína y los sembradíos de coca aumentaron. és ennek a tervnek az ellenére, meg az összes elköltött pénz ellenére az elmúlt 20 évben még növekedett is a kokaintermelés Kolumbiában. Recién ahora con el presidente Petro es que se está combatiendo la producción de cocaína. Tehát a kokaintermelés csak nemrég ugye Petro elnöknek a hatalomra kerülésével kezdtek el igazán küzdeni ezzel a probléma ellen. Y el presidente Petro ha señalado que hay zonas que antes cultivaban coca en Colombia que ahora no están cultivando. És ugye Petro elnök kiemelte, hogy már vannak olyan zónák, olyan területek az országban, ahol korábban kokaintermelés volt, és már ezt sikerült megszüntetni. Producto de sus políticas. Azoknak a hatékony politikáknak köszönhetően, amiket bevezettek. Pero ahora la producción de coca, de cocaína, se está desplazando hacia uno de los mejores aliados de Estados Unidos en América del Sur, que es el presidente Noboa de Ecuador. És ezért most a kokaintermelésnek egy részét Ecuadorba helyezték át, ahol ugye Noboa elnök az Egyesült Államok egyik legnagyobb szövetségese. Ecuador ya se convirtió en un narcoestado. És már Ecuador egy fajta kábítószer termelő országgá vált. Con el apoyo de los Estados Unidos. Az Egyesült Államoknak a támogatásával. Hay otro ejemplo que podemos usar, que es Afganistán. Ugye egy másik példa, amit felhoznék, az Afganisztán. Los talibanes en su momento acabaron con los cultivos de amapola. Ugye egy időben a tálibok felszámolták ezt a mák termesztést. Usted sabe que de la amapola sale el opio y del opio sale la heroína. Ugye a mák, amiből termelik ezt az ópiumot, amiből aztán a heroint készítik. Los talibanes, por religión, son contrarios a cualquier tipo de drogadicción. De ugye ilyen vallási okokból nagyon ellenezték ezeket a kábítószer függőségeket. Cuando Estados Unidos invadió Afganistán, que derrocó a los talibanes, De ugye amikor az Egyesült Államok megszállta Afganisztánt és legyőzte a tálibokat, volvió a crecer la producción de opioides y los sembradíos de amapola. akkor ugye megint megnőtt ezeknek az opioidoknak a termesztése is, meg a kereskedés is. Cuando los talibanes avanzaron nuevamente y reconquistaron territorios, generaron una crisis de heroína en los Estados Unidos. És ugye amikor a tálibok ismét hatalomra kerültek és megszerezték a területeket, akkor ez egyfajta heroin krízist okozott az Egyesült Államokban. Se acabó la heroína en los Estados Unidos, no había suficiente heroína para los adictos de Estados Unidos. Mert nem volt elegendő heroin az Egyesült Államokban a függők igényeinek kielégítésére. Y empezaron a consumir fentanilo. És akkor az Egyesült Államokban elkezdtek fentanilt fogyasztani.
con la gravedad de que el fentanilo es 100 veces más poderoso, más fuerte y más adictivo que la heroína. Ami azzal a nagy veszéllyel jár, hogy 100-szor olyan erős függőséget okoz, mint a heroin. Por eso es que aumentó la tasa de mortalidad por consumo de drogas en los Estados Unidos, por el consumo de fentanilo. És emiatt kimutathatóan növekedett is az Egyesült Államokban a kábítószer miatti halálozások száma, mert fentanilt kezdtek el fogyasztani a korábbi heroin helyett. Es muy difícil morir con una sobredosis de cocaína. És például egy kokain túladagolás miatt, tehát az nagyon nehezen tud halált okozni. Puede pasar, pero normalmente te desmayas antes de llegar a meterte una sobredosis. Tehát megtörténhet persze, de hogy általában már az ember egy kisebb adatból is elájul, tehát nem tudja magát annyira túladagolni. Porque bueno, tienes que meterte polvo a la nariz, y meterte polvo a la nariz no es fácil. Mert ugye így formájában kell felszívni orron keresztül, és ez nem annyira egyszerű. Entonces se estima que las muertes estaban en 3.000 muertes por año por sobredosis de cocaína hace 4 años. Hát ugye becslések szerint 4 évvel ezelőtt ilyen 3000, évi 3000 körülre becsülték a kokain miatti halálozásokat. Cuando empezó a entrar el fentanilo pasaron de 3.000 a 100.000 muertes por año. És amikor ugye a fentanil megjelent az országban, akkor az Egyesült Államokban, akkor 3000-ről 100.000-re nőtt a halálozásoknak a száma. Realmente es un grave problema de salud. Es una epidemia de consumo de fentanilo que tiene Estados Unidos. Tehát ez most már egy ilyen közegészségügyi probléma is, egy nagyon komoly fentanil függőség van az országban. Y es muy fácil morir por fentanilo porque se lo inyectan. És a fentanil által sokkal könnyebben, tehát abban sokkal könnyebben bele lehet halni a fentanil használatban, mert azt ugye injekción keresztül szúrják magukba. Es más adictivo y el cuerpo te pide cada vez más. És ugye könnyebben okoz függőséget, és egyre többet kér a test. Ustedes deben haber visto lo de las ciudades zombies. Gente que está en Estados Unidos en estado zombie porque están drogados con fentanilo. Ugye, hogy lehet, hogy önök is láttak már ilyen videókat, hogy az Egyesült Államokban vannak már ilyen zombi környékek, ahol az emberek ugye fentanil fogyasztás miatt már ilyen zombiszerű állapotban sétálnak az utcán. Y este es la hipocresía del gobierno de Estados Unidos es tal que dice que desde Venezuela llega fentanilo a los Estados Unidos. És ugye olyan képmutató az Egyesült Államoknak a kormánya, hogy ő még azt is állítja, hogy Venezuelából érkezik fentanil az Egyesült Államokba. Pero el fentanilo, nosotros no tenemos laboratorio para producir fentanilo. Tehát ugye Venezuelában nincs is olyan laboratórium vagy olyan hely, ahol tudnának fentanilt előállítani. Y todos los informes de Naciones Unidas, de la OEA, de la DEA indican que el fentanilo llega mayormente por México. És ugye minden ENSZ jelentés, minden DEA jelentés azt igazolja, hogy a fentanil nagy döntő része az a Mexikóból érkezik az Egyesült Államokba. Y un poco por Canadá. Illetve egy kevés Kanadából. Pero volvemos al mismo punto. Al gobierno de los Estados Unidos no le interesa resolver el problema de la droga. De ugye visszatértünk az eredeti ponthoz, hogy egyszerűen az Egyesült Államoknak nem áll érdekében az, hogy a kábítószer elleni küzdelmet komolyan vegye. La usan como un elemento de control social. Egyfajta ilyen társadalmi kontrollra használják ezt a narratívát. La usan para que mantenga activo el sistema bancario de los Estados Unidos. Arra használják ugye arra is, hogy az amerikai bankrendszert aktívan tartsa. Porque normalmente cuando uno está haciendo una investigación sobre drogas, lo primero que hace es seguir el dinero. Mert ugye általában amikor valaki egy kábítószerrel, kereskedelemmel kapcsolatos nyomozást folytat, akkor az egyik első dolog, amit csinál, az, hogy visszakövetni a pénznek a forrását. Si sigues el dinero, encuentra a quienes están traficando. Ugye az ember visszaköveti a pénznek a mozgását, akkor vissza tudja követni ezeket a nagy kereskedőket, akik a kábítószert
Y se estima que el narcotráfico le ha inyectado 400.000 millones de dólares al sistema bancario estadounidense. 400.000 millones de dólares. Igen, és becslések szerint ez a kábítószerkereskedelem, ez már 400 millió már az a dollár, amire Es un soporte financiero muy fuerte y no están dispuestos a perder ese negocio. és nem akarják ezt a üzletet elveszíteni. Y como ustedes saben, Venezuela tiene su sistema financiero bloqueado, sancionado. És ugye, ahogy önök ezt már tudják, hogy Venezuelában blokkolták a pénzügyi rendszer, bankrendszert is. Si nosotros fuésemos un país narcotraficante, necesitaríamos un sistema financiero conectado con el mundo para poder lavar el dinero. Ugye erre a pénzmosáshoz, hogyha Venezuela tényleg egy kábítószerkereskedő ország lenne, akkor a pénzmosáshoz szüksége lenne egy olyan bankrendszerre, pénzügyi rendszerre, ami a világban összeköttetésre áll. Sin un sistema financiero conectado con el mundo, no se puede lavar el dinero. Tehát úgy nem lehet pénzmosást művelni, hogy a bankrendszer nincsen összeköttetésben más országokkal. En cambio, en Estados Unidos sí hay un sistema financiero dedicado a eso. Ezzel szemben ugye az Egyesült Államokban van egy bankrendszer, ami ezzel foglalkozik. Y hay muchas investigaciones sobre esto que dan cuenta de las vinculaciones de agencias como la CIA al tema del tráfico de drogas. És vannak olyan nyomozások is, amelyek arra mutatnak, hogy a CIA-nak is van köze vagy kapcsolata a drogkereskedelemmel. El más famoso es el financiamiento de la contra nicaragüense, de la contrarrevolución nicaragüense con dinero del narcotráfico. És ugye erre az egyik leghíresebb példa az, hogy az Egyesült Államok annak idején a Nicaraguában a kontrákat is kábítószerkereskedelemből származó pénzzel finanszíroztak. Y pudiera estarles hablando de otras cosas porque nos hemos dedicado a estudiar el tema para poder hacer la confrontación ideológica, la batalla de las ideas en relación a este tema. És ugye még sokat lehetne erről beszélni, mert mi nagyon áttanulmányoztuk ezt a kérdést, hogy tudjunk fellépni ez ellen a politikai ideológia narratíva ellen. No sé si tienen alguna otra pregunta. Nem tudom, van-e egy kérdés? Te már jelentkeztél előtte, és én magamnak egy helyet foglalnék szépen a hozzászólók és a kérdezők közé. Akkor kérdés? Köszönöm szépen a lehetőséget. A Benyomó Gábornak szeretném felolvasni a Szabadság újságban, a Magyar Munkáspárt elnökségének tagja. A Szabadság november 1-i számának egy cikkét, ami kimondottan ezzel a kérdéssel foglalkozik. Nem tudom, fordítás miatt hagyjuk. Itt most már szinkronban. Jó. Vagy olvasom a végén. Nagykatónak megvan ez a cikk, úgyhogy nem szükséges, hogy neki lefordítsam ezt. Jó. Az Egyesült Államok már 1998 óta, vagyis Hugo Chávez győzelme óta meg akarja szerezni magának Venezuelát. Érthető, hiszen az ország a világ legnagyobb olajkészletével rendelkezik, a föld összes olajának 18,2%-a, azaz 300 milliárd hordó kőolajjal. A parancsnok halála után Nicolás Maduro elnök folytatta a népi baloldali chavismo bolivári forradalmi független baloldali politikai rendszert. Eddig az USA a kiéheztetés politikáját alkalmazta. Bezárta az országot, megfélemlített mindenkit, aki megpróbált kereskedni, együttműködni a venezuelai bolivári köztársasággal. Az embargós politika célja szegénységet előidézni, lázadást kelteni a megcélzott országban. A várakozásokkal ellentétben a venezuelai nép kitart Maduro elnök mellett. Az USA hónapokkal ezelőtt taktikát váltott. Kitalálta, hogy a venezuelai bolivári köztársaság egy drog exportáló ország. A vád hamis, mint tudjuk.
Az ENSZ drogellenes bizottsága által kiadott térképek ennek éppen az ellenkezőjét bizonyítják. A Maduro kormány mindent megtesz azért, hogy visszaszorítsa a kábítószerek jelenlétét az országban. Mégis az USA a legnagyobb kábítószerkereskedőnek nevezte Maduro, 50 millió dollár vérdíjat tűzött ki fejére. González volt amerikai nemzetbiztonsági igazgató, a CNN-nek azt nyilatkozta, hogy az Egyesült Államokba áramló kokain több mint 95%-a Kolumbiából származik. Venezuelának soha nem volt szüksége helyi kábítószer előállítóiparra, mivel jelentős olaj- és aranykészletekkel rendelkezik. Ennek ellenére az USA folytatja a mészárlást a Karib térségben. Az áldozatok száma napról napra tovább nő. 7 különféle hajót kábítószer csempész hajóknak minősített, a hajókat elsüllyesztette, legalább 31 fős hajós személyzetet meggyilkolva. Az USA kormánya soha nem azonosította az elhunytak állampolgárságát. Állítása az, hogy a hajók Venezuelából indultak, az elhunytakat egyszerűen narkoterroristáknak nevezve. A venezuelai kormány elítéli a támadásokat, nemzetközi jogot sértőnek nevezve azokat. Felmerült a gyanú, hogy minimum egy megtámadott hajó kolumbiai lehetett kolumbiai állampolgárokkal, egy másik hajó pedig csak átszázásból viselt Venezuela logóját. A legfrissebb hír még vészjósló. Trump engedélyezte a CIA venezuelai műveleteit és szárazföldi támogatást fontolgat Venezuela ellen. Az USA a hamis drogellenes fellépések ürügyén megpróbálja megbuktatni a Maduro kormányt. Felhatalmazták a CIA titkos műveletek végrehajtására, szárazföldi katonai műveleteket is fontolgatva Venezuelán belül. Az US hivatalosan a drogkartellek elleni küzdelemre hivatkozva megerősítette katonai jelenlétét a térségben, hadihajókat, F-35-ösöket és B-52-es bombázókat telepítve a Karib térségre. Maduro elnökül válaszul elrendelte az ország fegyveres erőinek, a milíciának a mozgósítását, hadgyakorlatokat tartanak. Az ország készen áll akár a fegyveres harcra is az USA ellen. Eközben növekszik a nemzeti egység, és csoportok részéről is, akik eddig ellenezték a bolidári forradalmat. A hivatalos diplomáciai csatornák az USA-val gyakorlatilag megszűntek. Ki gondolta volna, hogy éppen most Maria Corina Machado, a démoni boszorkány ellenzéki vezető kapja a 2025. évi béke Nobel-díjat. A békedíj 2025. évi odaítélése az alapító eredeti gondolatának megcsúfolása. Idézem Alfred Nobel eredeti gondolatait. A békedíjat annak a személynek, aki a legtöbbet, illetve a legjobbat tette a nemzetek közötti barátság ügyéért, az állandó hadseregek megszüntetéséért, illetve csökkentéséért, a békekongresszus megrendezéséért és elősegítéséért kell adni. A békedíj bizottság a politikát választotta a béke helyett. A díjazott személy nem a nemzetek közötti barátságért, hanem egy háború kirobbantásáért lehet felelős. Nem a hadseregek megszüntetéséért küzd, hanem hazájának egy idegen hatalom általi megtámadásáért imádkozik. Békekongresszusról hallani sem akar, ezzel szemben Venezuelában politikai feszültséget szít. Venezuela a világban nincs egyedül. A budapesti követségen is találkozhattunk a szimpatizáló megjelentekkel. A venezuelai nép más barátaival együtt követeljük, el a kezekkel a venezuelai bolivári köztársaságtól. Mindenáron el kell kerülni egy valóságos háború kirobbantását a Karib térségben. Venezuela nem doktermenő állam. Az USA a kommunikációs csatornákat állítsa helyre, és találjon módot a közvetlen párbeszédre. Az USA korlátozza a Venezuela partjai közelében végrehajtott katonai műveleteket, és tartózkodjon minden olyan lépéstől, például csapatösszevonások, provokatív repülések, amelyek háborúsoknak lennének tekinthetők. Benyoszki Gábor. Az elhangzott gondolatokkal én magam is 100%-ban azonosulok. Akkor elmondanám az én hozzászólásomat, illetve kérdésemet. Az ember arra gondol, hogy kábítószer, akkor azonnal tudja, hogy ez egy nagyon rossz dolog. Talán találkozott is már kábítószeres. Ebből
csak arra gondol, hát ilyen semmiképpen nem szeretnék élni. És a gyerekem és a ismerőseim, barátaim sem. Tehát aki a kábítószerek ellen küzd, jó ember, és ha van egy olyan ország, ahol küzd a kábítószernek, az is. Tehát a hír egy kicsit csalóka. Hogy még csavarjak ezen a módon egyet, akkor azt lehetne mondani, hogy Kolumbia egy rossz ország, mert Kolumbiában állítják elő a kábítószer legnagyobb részét az egész világon. Csak ebben is van egy nagy csavar, mert Kolumbiában választások voltak. Petro elnök sok-sok témával rukkolt elő a választásokon, de ezek között talán a legnagyobb intenzitással azt a harcát hirdette meg, hogy megszabadítja Kolumbiát a kábítószertől. Ebben nagyon komoly eredményeket ért el. Lényegesen nagyobbakat, mint azt megelőző években különböző politikusok elértek. Ezzel egy időben ő egy nagyon színes egyéniség, akinek szabad a fantáziája, és a világpolitikában nagyon sok dolog ellen próbál küzdeni. Például az amerikai vámok ellen. Tehát amikor Trump elnök meghirdeti azt a politikát, amelyben a különböző latin-amerikai országokat igen magas vámokkal sújtja, például Brazíliát 50%-kal szeretné sújtani, vagy Kínát próbálja ilyen módon befolyásolni, akkor Kínát leszámítva a világ többi országai óvatosan próbálják kezelni, mert Kína van olyan erős, hogy kijelentse el, hogy ő nem foglalkozik ebben a témával, pusztán annyit jelent ki, hogy amennyiben az Egyesült Államok rájuk a 20 vagy az 50%-ot, vagy amit kitalálnak, fogják alkalmazni, ők ennek megfelelően szintén ezzel megegyező vámot fognak kifejteni. Aztán természetesen még Trump elnök is rájön arra, hogy ebben többet állt magának, és hát jó lenne vigyázni, mert Kína többek között korlátozni fogja például a nehézfémeknek, a ritkafémeknek a kereskedelmét. Ha jól belegondolunk ebbe a helyzetben, akkor láthatjuk, hogy Venezuelában folyik az egyik legintenzívebb háború a drogok ellen. Egyrészt azért, mert az a szerencsétlen helyzet jutott nekik, hogy egy nagyon hosszú határszakaszuk van. Ráadásul az a határszakasz nem olyan, amin kerítéseket lehet csak húzni, hát őserdő van. És hát nem egy kiépített határszakaszról van szó, tehát könnyű átjutni, és ezt sokan meg is próbálják. Szintén a kétszerűségen bizonyítja, hogy itt elhangzott egy összeg, hogy akár 10 millió dollárt is költ az Amerikai Egyesült Államok arra, hogy számolják föl a kábítószerkereskedelmet. De hogyha ezt a kábítószeren használval, értékesítének használval hasonlítjuk össze, és azoknak a narkotikum termelőknek a nyereségükkel, akkor nevetséges a különbség. Nyilvánvalóan az aránytalanságot így nem lehet megnyerni. És hogyha az Egyesült Államok elgondolná, hogy ki az ő legnagyobb barátja, vagy le akarja küzdeni a kábítószer értékesíthetőségét az Egyesült Államokban, akkor az bizony Venezuela. Csak Venezuelának van egy szerencsétlensége, hogy a világ legnagyobb olajkészletével rendelkezik,
és ennek a megszerzése számukra sokkal fontosabb, mint maga a kábítószer elleni küzdelem. Tehát egyszerűen kvázi rá kell kelni valakire, hogy ezt terjeszti. Ez a háború két szinten folyik. Az egyik fele, amit most említettem, a másik fele pedig a sajton keresztül a dezinformációnak a világon. 2 nappal ezelőtt egy 600 kilométeres úton együtt utaztam valakivel, és beszélgettünk. És föltette nekem a kérdést, hogy mit szólok ahhoz, hogy végre az Egyesült Államok most már keményen gondol erre, és lelődik ezeket a hajókat. Aztán nem fogom megismételni, amit itt több szempontból elhangzik, de utána azt mondtam, hogy hogyan történhet meg az, hogy az országnak eltűri a népe, hogy ott nem tartanak választásokat. Tehát úgy történik, ez mondta nekem, mint ahogy a volt Szovjetunió országaiban, ez volt itt nálunk, és hát nincsenek választások. Mire azt mondtam nekik, hogy ott kb. 18 hónaponként tartanak választásokat. Természetesen ebbe beleértem az önkormányzati választásokat, a tartományi választásokat, az országgyűlési választásokat, és ezeknek az ismétlését. És azt mondja, hát ott nincs igazság, hát gondoljam már el, hogy a nők egyenjogúsága milyen lehet egy ilyen országban. Mondtam, én nem csak elgondolom, hanem saját szememmel is tapasztaltam, hogy például elmentünk egy gyárlátogatásra, ahol az igazgatónő, aki ráadásul olyan 1 méter 50 centi magas volt, és egyáltalán nem volt egy hígbíkozó, ő volt a vállalatnak az igazgatója, és az ott lévő vezetői pozíciókat ilyen fésű elvekén működve töltötték be, tehát első egy nő, utána egy férfi, és ennek megfelelően alakult. És akkor azt mondja, hogy téged mivel fizetnek meg azért, hogy ez megtörténhessen? Hát nyilván a választási törvénynek se lehet vinni. És akkor azt mondtam, hogy jó, lehet, hogy hajlok arra, hogy mindent tetszene egyik oldalról, a másik oldalról, meg semmi, de azt is el tudom mondani, hogy akkor voltam én egy választási ellenőr Venezuelában, amikor az EBS-nek is ott voltak a választási ellenőr. És ott elkezdtem beszélgetni spanyolokkal, olaszokkal, és mondtak, hogy gyere, szállj ki a népből, megyünk itt találkozni. És ott pedig egymás közötti beszélgetésben arról beszéltek, hogy bár Európában lenne nekünk olyan választási rendszerünk, ami megdöbbentő, hogy mennyire igazságosabb, mint amit itt használunk. Nem akarom végigmondani, mert egyszer már egy beszámolóban a venezuelai követségen elmondtam egy nemzetközi plénum előtt, hogy melyek azok a pontok, amelyek megkerülhetetlenné teszik a választási csalást. Mindenki azonnal látja, hogy a szavazata hova érkezett, hogyan kapja meg, hogy hol kell a szavazatát leadni, hogyan ellenőrzik a dokumentumét, és maga végzi el ezt az egész folyamat, és azt is látja, hogy a szavazata hogyan csatlakozik már azokhoz a szavazatokhoz, amelyeket beadnak. A lakosság nagy létszámban megy el szavazni, és ezeket a kivívott eredményeket pedig nagyon szeretnék megtartani. Ezért nem jó az Egyesült Államoknak, hogyha nem tud belezavarni ebbe a fejlett társadalmi rendszerbe. Köszönjük. Mi itt a Marx Károly Társaságban nem először köszönhetjük a nagykövet urat.
most is önömmel. Reméljük, hogy a kapcsolatunk továbbra is, ahogy vettük volt, megmarad, és minden esetben nem először, és nem utoljára valószínűleg. Minden esetben ki kell fejeznünk a Venezueláért való aggodalmunkat, az ott folyó szocializmus kísérletért való aggályainkat, tehát reményeinket, nem kevésbé szolidaritásunkat a venezuelai néppel. Szorgalmazzuk, hogy erősödjön meg azok a jelszavak. Az Amerikai Egyesült Államok azonnal és véglegesen fejezze be a provokációt Venezuelával szemben. Nemzetközi összefogást a jobboldali provokációk és támadások, imperialista támadások ellen. Harmadszor, nem utoljára világproletáriai egyesüljetek. Bueno, muchas gracias. Köszönjük szépen mindenkinek!